kevesen befogadni ezt az új, más élményt? Média miatt szerintem, mert sokan így félretájékoztatják a médiában, hogy melegek, zárójelben buzik, azért jönnek ide, mert fasizni akarnak ott, nem. Van egy család. Bulizzunk együtt, szeressük egymást és ne kötözködjünk. Nem beszélve arról, hogy a melegek intelligensek, én szerintem. Szerelem, szeretet, tisztelet, megbecsülés. Ugyanúgy van nálunk is. És számodra milyen az ideális nő? Számomra? Fogadjon, amilyen vagyok. Ajánlod a heteroszexuálisodnak ezt a partit? Én nyugodt szívvel ajánlom. Én heteroszexuális vagyok, de ajánlom. Mit jelent számodra a Candice életérzés? Közvetlenség, barátiasság, hangulat, örülünk azért, hogy vagyunk. Mégis mi lehet az oka, hogy nem tudják ezt elfogadni és nem tudják tolerálni? Nem értik meg. Aki ezt nem képes elfogadni, felfogni, az nem ide való. Hát erről mit üzenek? Fogadják el. Szeressék. Ugyanolyan emberek vagyunk, mint ők. Ugyanúgy szeretünk, csalódunk. Minden ugyanolyan. Ugyanúgy szeretünk élni. Itt összetartás van. A melegek összetartása. Sokan azért kiabálnak a melegek ellen, mert bennük is van valami szerintem. Hogyha valaki nem fogadja el őket, akkor nagyon az ellen van, hogy fél, hogy belőle kibontakozik az, hogy meleg. Mi az oka, hogy itt nincsenek balhék, mint egy hagyományos heterópartin? Itt azért nincsenek ballék, mert itt mindenki szeret mindenkit. Kulturáltan szórakoznak itt a fiatalok? Igen, sokkal kultúráltabban, mint egy hetero szórakozó helyen. Itt mindenki szeret mindenkit. Zenét, embereket, egymást. Mit jelent neked a Candice? Hát mit? Jó a zene, az elképzelhető máshol is, de mondom főleg az, hogy a társaság az, még ha nem is ismerjük az embereket, van akit ismerünk, van akit nem, de nem kell félni, nincs agresszió, lazábbak lehetnek az emberek, mert a többiek toleránsabbak, kedvesebbek. Abszolút nincs az, amit esetleg mások gondolnának, hogy itt rámásznak a fiúkra, vagy ilyesmi. Nem olyan, mint a többi hely. Ide le kell jönni és meg kell érezni. You got to give it up till you can't get enough. Wanna see your candy on the dance floor, yeah. Come on now, push it up. Girl, you've got what I want. Give me something good so I can feel more, yeah. You got to give it up till you can't get enough. Wanna see your candy on the dance floor, yeah. Come on now, push it up. Girl, you've got what I want. Give me something good so I can feel more, yeah. Got to give a little love, got to give a little more. Oh yeah, hey, you got to give a little love, got to give a little more. You got to give a little love, hey, got to give a little love. Üdvözöljük mi is Sivát, a Klub Koronita rezidensét. Mesélj, milyen érzés itt bulizni, és itt szolgáltatja a zenét a fiataloknak? Hát szerintem itt a legjobb, itt mindig nagyon jó a közönség, nagyon szeretek itt zenélni. Te elfogadod azokat, akik az azonos neműekhez vonzódnak? Nekem sem problémám az azonos neműekkel kapcsolatosan, sőt, nagyon jó közönség.
akik most jelenleg itt vannak. Neked van összehasonlítási alapod, mivel állandó rezidens vagy itt, és mondjuk milyen különbségek, szemmel látható különbségek vannak egy hetero vagy egy ilyen jellegű parti között? Ez nagyon jó egy lemezlovasnak, hogyha visszakapja a munkája során azt, amit ő szeretne. Ez nagyon jó érzés. A te nemi identitásodról megtudhatunk valamit? Én teljesen heteroszexuális vagyok, van egy komoly kapcsolatom, és nagyon boldog kapcsolatban élek, hál' Istennek. Nagyon sokan azt mondták, hogy amit itt szeretnek a Candice-ben, ami maga a Candice szellemiségét tükrözi, az az, hogy felszabadultan lehet itt bulizni, és maga az, hogy ad egy nagyon-nagyon nagy biztonságérzetet. Ezt hogy veszed észre a DJ pult mögül? Mindenki elengedi magát, mindenki felszabadultan bulizik. Nagyon sok külföldi is érkezik hazánkba, főleg ide a Candice-re. Mi lehet ennek az oka? Szerintem elég nagy híre van már, és elég nagy vonzásköre, és főleg a jó zene miatt, és a jó lemezlovasok miatt. Szerinted a magyar közvélemény, vagy a magyar emberek hogyan tolerálják, hogyan fogadják el a másságot? Valaki elfogadja, valaki nem. Nekem személy szerint semmi problémám a mássággal. Az a lényeg, hogy mindenki jól érezze magát. Milyen üzenetet próbálsz közvetíteni a melegeknek a zenéddel? Mindig éljünk a mának, senki ne titkolja azt, ami van. Mindenki éljen úgy, ahogy neki jó, és ebben bizakodva. És egy országos Candice Party történne megrendezésre, akár rezidensként is vállalnád ezt a szerepet, hogy szórakoztatod az embereket? Persze, természetesen, simán. I